Hetedik rész. Mikor pedig minden ő beszédeit a nép hallatára elvégezte, beméne Kapernaumba. Egy századosnak szolgálja pedig, aki annál nagy becsületben volt, igen rosszul lévén már halófélben volt. Az pedig, mikor hallott Jézus felől, hozzá küldi a zsidók véneit, kérvén őt, hogy jöjjön el és gyógyítsa meg az ő szolgáját. Azok pedig Jézushoz menvén igen kérék őt, mondván, méltó, hogy megtenné ki, mert szereti a mi nemzetünket, és a zsinagógát is ő építette nékünk. Jézus tehát elméne velük. Mikor azonban már nem messze volt a háztól, eléje küldi a százados néhány jó barátját, üzenvén néki, Uram, ne fárazd magad, mert nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj. Amiért is magamat sem tartottam érdemesnek arra, hogy hozzád menjek, hanem csak szóval mondd, és meggyógyul az én szolgám. Mert én is hatalom alá vetett ember vagyok, és vitézek vannak alattam, és ha az egyiknek azt mondom, eredj el, elmegy, vagy a másiknak jövel, eljő, és ha szolgámnak szólok, tedd ezt, az megteszi. Jézus pedig ezeket halván, elcsodálkozik ő rajta, és hátrafordulván mondta az őt követő sokaságnak. Mondom néktek, ilyen hitet Izraelben sem találtam. És a küldöttek visszatérvén a házhoz, a beteg szolgát már egészségben találák. És lőn másnap, hogy méne Nain nevű városba, és az ő tanítványai sokan menének ő vele, és nagy sokaság. Mikor pedig a város kapujához közelített, ímé egy halottat hoznak valaki, egyetlen egy fiát az ő anyjának, és az özvegyasszony volt, és a városból nagy sokaság volt ő vele. És látván őt az Úr, megkönnyörült rajta, és mondanéki, ne sírj, s oda menvén, illeti a koporsót, a vivők pedig megállának. És mondta, ifjú, néked mondom, kelj föl! És felült a megholt, és kezdte szólni, és adá őt anyjának. És elfogá mindazokat a félelem, és dicsőíték az Istent mondván, nagy próféta támadt mi köztünk, és az Isten megtekintette az ő népét. És kiméne ő felőle egy hír az egész Júdeába és a körülvaló minden tartományba. És Jánosnak mindezeket elmondták a tanítványai, és János az ő tanítványai közül kettőt előszólítván elküldé Jézushoz mondván, te vagyé az, aki eljövendő valavagy mást várjunk. Mikor azért azok a férfiak hozzámentek, mondának, keresztelő János küldött minket te hozzád, mondván, te vagyé az, aki eljövendő valavagy mást várjunk. Azon órában pedig sokakat gyógyíta meg betegségekből, csapásokból, tisztátalan szellemektől, és sok vaknak adta meg szeme világát. És felelvén Jézus mondanékik, elmenvén mondjátok meg Jánosnak, amiket láttatok és hallottatok, hogy a vakok szemeik világát veszik, a sánták járnak, a poklosok megtisztulnak, a süketek hallanak, a halottak feltámadnak, a szegényeknek az evangélium prédikáltatik. Mikor pedig elmentek a János követei, kezdé mondani a sokaságnak János felől. Mit látni mentetek ki a pusztába? Szélingattan átszálaté? Hát mit látni mentetek ki? Puha ruhákba öltözött emberté? Ímé, akik drága öltözetben és gyönyörűségben vannak, a királyok palotáiban vannak. Hát mit látni mentetek ki? Profétáté? Bizony mondom néktek, profétánál is nagyobbat. Ez az, aki felől megvan írva, ímé én elküldöm az én követemet a te orcád előtt, ki elkészíti előtted a te utadat. Mert mondom néktek, hogy azok között, akik asszonytól születtek, egy sincs nagyobb próféta keresztelő Jánosnál, de aki kisebb az Isten országában, nagyobb ő nála.
és mikor ezt hallotta az egész nép és a vámszedők, igazat adának az Istennek, megkeresztelkedvén a János keresztségével. A farizeusok pedig és a törvénytudók az Isten tanácsát megveték ő magukra nézve, nem keresztelkedvén meg őtőle. Mondta pedig az Úr: mihez hasonlítsam ezért a nemzetségnek embereit, és mihez hasonlók? Hasonlók a piacon ülő gyermekekhez, kik egymásnak kiáltának, és ezt mondják: sípoltunk néktek, és nem táncoltatok, siralmas énekeket énekeltünk néktek, és nem sírtatok. Mert eljött keresztelő János, aki kenyeret sem eszik, bort sem iszik, és ezt mondják: ördög van benne. Eljött az embernek fia, aki eszik és iszik, és ezt mondjátok: ímé a falánk és borivó ember, a vámszedők és bűnösök barátja. És igazoltatik a bölcsesség minden ő fiaitól. Kéré pedig őt egy a farizeusok közül, hogy ő vele egyék. Annak okáért bementvén a farizeus házába leült enni. És íme a városban egy asszony, aki bűnös volt, mikor megtudta, hogy ő a farizeus házában leült enni, hozott egy alabástrom szelence drága kenetet. És megállván hátul az ő lábainál sírva, könnyeivel kezdé öntözni az ő lábait, és fejének hajával törlé meg, és csókolgatá az ő lábait, és megkeni drága kenettel. Mikor pedig ezt látta, a farizeus, aki őt meghívta, mondta magában: ez, ha próféta volna, tudná ki, és miféle asszony az, aki őt illeti, hogy bűnös. És felelvén Jézus mondané ki: Simon, van valami mondani valóm neked? És az mondta: Mester, mondjad. Egy hitelezőnek két adósa volt. Az egyik adós volt 500 pénzzel, a másik pedig 50-nel. És mikor nem volt nékik miből megadni, mind a kettőnek elengedi. E kettő közül azért mondd meg, melyik szereti őt jobban. Felelvén pedig Simon mondta: azt gondolom, hogy az, akinek többet engedett el. És Jézus mondané ki: igazán ítéltél. És az asszonyhoz fordulván mondta Simonnak: látod-e ez asszony? Bejövék a te házadba, az én lábaimnak vizet nem adál. Ez pedig könnyeivel öntözi az én lábaimat, és fejének hajával törlé meg. Engem meg nem csókolál. Ez pedig az időtől fogva, hogy bejöttem, nem szűnt meg az én lábaimat csókolgatni. Olajjal az én fejemet meg nem kented. Ez pedig drága kenettel kené meg az én lábaimat. Minek okáért mondom néked? Néki sok bűne bocsáttatott meg, mert igen szeretett. Akinek pedig kevés bocsáttatik meg, kevésbé szeret. És mondta annak: megbocsáttattak néked a te bűneid. És akik együtt ülének vele az asztalnál, kezdék magukban mondani: ki ez, hogy a bűnöket is megbocsátja? Mondta pedig az asszonynak: a te hited megtartott téged. Eredj el békességgel. Nyolcadik rész. És lőn ezután, hogy ő járval a városonként és falvanként, prédikálván és hirdetvén az Isten országát, és vele a 12, és némely asszonyok, akiket tisztátalan szellemektől és betegségekből gyógyított meg, Mária, aki Magdalénának neveztetik, kiből 7 démon ment ki, és Johanna, Kúzának, a Heródes gondviselőjének felesége, és Zsuzsanna, és sok más asszony, kik az ő vagyonukból szolgálának néki. Mikor pedig nagy sokaság gyűlt egybe, és minden városból mentek vala ő hozzá, mond a példázat által: kiméne a magvető, hogy elvesse az ő magvát? És magvetés közben némely esett az útfélre, és eltapostaték, és az égi madarak megevék azt. És némely esék a kősziklára, és mikor kikelt, elszáradt, mert nem volt nedvessége. Némely esék a tövis közé,
és a tövisek vele együtt növekedvén megfojták azt. Némely pedig esék a jó földbe, és mikor kikelt, 100 annyi hasznot hozott. Ezeket mondván kiállt vala: akinek van füle a hallásra, hallja. És megkérdék őt az ő tanítványai mondván: mi lehet-e példázat? Ő pedig mondanékik: nektek adatott, hogy az Isten országának titkait értsétek. Egyebeknek példázatokban, hogy látván ne lássanak, és halván ne értsenek. A példázat pedig ez: a mag az Isten beszéde. Az útfélen valók pedig azok, akik hallják, azután eljő az ördög, és kikapja az igét az ő szívükből, hogy ne higgyenek és ne üdvözüljenek. És a kősziklán valók azok, akik, mikor hallják, örömmel veszik az igét, de ezeknek nincs gyökerük, akik egy ideig hisznek, a kísértés idején pedig elszakadnak. És amelyik a tövis közé esett, ezek azok, akik hallották, de elmenvén az élet gondjaitól és gazdagságától és gyönyörűségeitől megfojtatnak, és gyümölcsöt nem teremnek. Amelyik pedig a jó földbe esett, ezek azok, akik a hallott igét tiszta és jó szívvel megtartják, és gyümölcsöt teremnek béketűréssel. Senki pedig, ha gyertyát gyújt, be nem fedi azt valami edénnyel, sem az ágy alá nem rejti, hanem a gyertyatartóba teszi, hogy akik bemennek, lássák a világot. Mert nincs oly titok, amely nyilvánvalóvá ne lenne, és nincs oly elrejtett dolog, amely ki ne tudodnék, és világosságra ne jőne. Meglássátok azért, mi módon hallgatjátok. Mert akinek van, annak adatik. És akinek nincs, még amiét gondolja is, hogy van, elvétetik tőle. Jövének pedig hozzá az ő anyja és atya fiai, de nem tudtak hozzájutni a sokaság miatt. És tudtára adák néki mondván: a te anyád és atyád fiai künn állnak téged akarván látni. Ő pedig felelvén mondanékik: az én anyám és az én atyám fiai ezek, akik az Isten beszédét hallgatják és megcselekszik azt. Lőn pedig egy napon, hogy beméne a hajóba ő és az ő tanítványai, és mondanékik: menjünk a tónak túlsó partjára, és elindulának. De a hajózásuk közben elszenderedék, és szélvész csapott le a tóra, és megmerülének, és veszedelemben valának. És hozzá menvén felkölték őt mondván: mester, mester, elveszünk! Ő pedig felserkenvé megdorgálá a szelet és a víznek habjait, és megszűnének, és lőn csendesség. És mondanékik: hol van a ti hitetek? És félelemmel csodálkoznak vala mondván egymásnak: ugyan ki ez, hogy a szeleknek is, a víznek is parancsol, és engednek néki? És evezének a gadarénusok tartományaiba, mely Galileával átelemben van. És mikor ő kiment a földre, jöve elébe a városból egy ember, kiben ördögök voltak sok időtől fogva, sem ruhában nem öltözött, sem házban nem lakott, hanem a sírboltokban. És mikor meglátta Jézust, felkiálta, és lábai elé esik néki, és fennszóval mondta: mi közöm van nékem te veled, Jézus, felséges Istennek fia? Kérlek téged, ne gyötörj engem! Mert azt parancsolá annak a tisztátalan szellemnek, hogy menjen ki az emberből, mert gyakran elragadá őt, annak okáért láncokkal és békokkal megkötözve őrizték, de a kötelékeket elszaggatván az ördögtől a pusztákba hajtaték. Megkérdé pedig őt Jézus mondván: mi a neved? És ő mondta: légió, mert sok ördög ment vala bele. És kérék őt, hogy ne parancsolja nékik, hogy a mélységbe menjenek. Volt pedig ott egy nagy disznónyáj legelészve a hegyen, és kérék őt, hogy engedje meg nékik, hogy azokba menjenek. És megengedi nékik. És minek utána kimentek az ördögök az emberből, bementek a disznókba,
és a disznónyáj a meredekről a tóba rohant és megfullada. A pásztorok pedig látván, mi történt, elfutának, és elmenvén hírré adák a városban és a falvakban. Kimentek azért megnézni, mi történt, és mentek Jézushoz, és ülve találák az embert, kívül az ördögök kimentek, felöltözve és eszénél, a Jézus lábainál, és megfélemlének. Elbeszélik pedig nékik azok is, akik látták, mi módon szabadult meg az ördöngős. És kéri őt a gadarénusok körül való tartományok egész sokasága, hogy ő közülük menjen el, mert felette igen félnek vala. Ő pedig beülvén a hajóba visszatért. Kéri pedig őt az az ember, akiből az ördögök kimentek, hogy ő vele lehessen, de Jézus elbocsátá őt mondván: térj vissza házadhoz, és beszéld el, mely nagy dolgokat tett az Isten veled. Elméne azért hirdetvén az egész városban, mely nagy dolgokat cselekedett Jézus ő vele. És lőn, hogy mikor Jézus visszatért, a nép örömmel fogadá őt, mert mindnyájan várják vala őt. És íme eljöve egy ember, kinek Jairus volt a neve, ki a zsinagógának feje volt, és Jézus lábai előtt leesvén kéri őt, hogy menjen be az ő házába. Mert volt néki egy egyetlen leánya, mint egy 12 esztendős, és az halálán volt. Mikor pedig ő méne, a sokaság szorongatta őt. És egy asszony, ki vérfolyásban volt 12 esztendőtől fogva, és bár minden vagyonát az orvosokra költötte, senki meg nem tudta gyógyítani, hátulról hozzájárulván illeté az ő ruhájának peremét, és azonnal eláll a vérének folyása. És mondta Jézus: ki az, aki engem illete? És mikor mindnyájan tagadták, mondta Péter, és akik ő vele valának: Mester, a sokaság nyom és szorongat téged, és azt mondod, ki az, aki engem illete? Jézus pedig mondta: illete engem valaki, mert én észrevettem, hogy erő származik ki tőlem. Mikor pedig látta az asszony, hogy nem maradt titokban, reszketve előjöve, és előtte leesvén, megjelenté néki az egész sokaság előtt, miért illette őt, és hogy azonnal meggyógyult. És ő mondta néki: bízzál, leánya, a te hited megtartott téged. Eredj el békességgel. Mikor még a szó szájában volt, eljöve egy ember a zsinagóga fejének házától, mondván néki: meghalt a leányod, ne fárazd a mestert. Jézus pedig, mikor ezt hallotta, felelt néki mondván: ne félj, csak higgy, és megtartatik. Bemenvén pedig a házba, senkit nem bocsáta be, csak Pétert, Jakabot, Jánost, és a leányzó atyát és anyját. Sírának pedig mindnyájan, és gyászolák azt, ő pedig mondta: ne sírjatok, nem halt meg, hanem aluszik. És kinevették őt, tudván, hogy meghalt. Ő pedig mindenkit kiküldvén, és a leányzó kezét megfogván, kiállta mondván: leányzó, kelj fel! És visszatére annak szelleme, és azonnal fölkelt, és ő parancsolá, hogy adjanak néki enni. És elálmélkodának annak szülei, ő pedig megparancsolá, hogy senkinek ne mondják, ami történt.